Hát, sziasztok! Én vagyok Footballkártya Hungary, kedves jó estét kívánok minden kedves nézőmnek. Tudom, hogy rég nem volt videó, ennek az az oka, hogy a kamerám nem bírja feltenni a YouTube-ra a videót. Lehet, hogy ezt nem engedi, de ezt próbálkozni fogok vele, addig, ameddig nem engedi. Oké. Láttam rengeteg YouTube-os videósnál, kártyás videósnál, hogy BA 2014-2015-ös kártyákat tesznek fel albumokról, illetve csomagkibontásokról videókat. Hát erről most én is szót szeretnék ejteni, hogy én is beszeretném majd mutatni a saját albumomat. Hát akkor vágjunk is neki. Hát, this is my album, ez az én albumom, és akkor vágjunk neki. Itt vannak a logók. Első csapat Ajax, Anderlecht, Arsenal, Atletico Madrid, Barcelona, Basel, Bayer Leverkusen, Bayern München, Benfica, Borussia Dortmund, Chelsea, CSKA Moszkva, Galata Juve, Liverpool Malmö, Manchester City Monaco, Olympiakos PSG, Real Roma, Schalke Shakhtar és a Sporting. Jöhetnek a fansz favoritok. A kedvenc csapatomból Marcus Rosenberg, idézőjelbe kedvenc csapatom, Rui Patricio, defenzív rákok, Javier Mascherano és Fabian Schär, key playerből Sergio Busquets és Dario Srna, game changerből Robert Lewandowski, Zlatan Ibrahimovic és Gareth Bale, expertből Ricardo Carvalho, international starból Alexis Sanchez, Didier Drogba és Zlatan Ibrahimovic, valamint Double Trouble-ból a Liverpoolos Daniel Sturridge és Mario Balotelli, valamint Ládékimából Ronaldo és a kupa, valamint a csapat. Oké. Hát ez lett volna az album, és akkor jöhetnek a limitáltak, amiket a Képesporthoz lehetett beszerezni. Oké. Első limitált kártyám, kicsit ráfókuszálunk. Sergio Aguero, Kun Aguero, Mario Mandzukic, Kuke, Philipp Lahm. Ezeknek az új kártyáknak nagyon szép a dizájnjuk. Elég jól kitalálták, maximum azt rontották el, hogy ilyen kis buborékokba tették a számokat, vagyis a támadás, védekezés és az önkontrollt. De jól kitalálták, hogy ilyen információkat tettek a kártyára, mint mondjuk hányszor nyert BL-t a csapatával, vagy akármelyik csapattal, vagy hogy mikor született STB. Miralem Pjanic, Courtois, Benedikt Hövedes, Francesco Totti és Andrea Pirlo. Na, ennyi lett volna ez a videó. Hát, ha szeretnétek még több ilyen videót, akkor kérlek, lájkoljatok és iratkozzatok fel. Addig is, sziasztok!